Rövid piros multiképet szeretnénk. Piros multi. Sor. 152, az egy szálat, azt kivettem. Mit? Az egy szálat, azt kivettem. Milyen egy szálat? Hát nem tetszik tudni ezt, hogy most meg fogják emelni a cigaretták árát, és amíg a 19 darabos csomagolás elkészül, addig egy szálat vissza kell küldeni. Igen? Tessék. Nem tetszik tudni? Nem, de semmi gond. 52. Adom. Legalább föl van bontva. 152, de itt ezt kiszedem, és ezt olcsóbban oda tudom. Uram, elnézést, Hát egy darabot vissza kell küldeni, azt nem tudja még? Uram, elnézést. 19 darab bos csomagolása lesz ezután a cigaretták. Ne haragudj, nem hallottam. És akkor a kiló kenyeret veszek, abból is majd levágnak a szét? Úgy lesz a cigaretták, nem 20 darab lesz benne, hanem 19. Most addig meg nekem ki kell venni egyet. És azt vissza kell küldeni az apekhez, illetve a vándornak. Szépség. Ilyen Marlboro-ból kérek szépen egy kartonnyit, olyan hosszú típusúból. Oda lent kell legyen, ha van. Már iszonyan ismerem a járást, nem tudom, hogy van. Ott is van. Akkor nagyon jó élet. Úgy, ahogy van kartonnyi. De nekem egy dobozra ki kell, hogy vegyek. Miért? Egy dobozból ki kéne vennem egy szálat, akkor egy kartonból az 10 szálat. Egy szálat. Egy doboz. Azt tudom, de ha mondjuk egy dobozzal adok, akkor abból egy szálat kell kivennem. Visszaküldeni a vámparancsnokságnak. Micsoda? Most jön ez, hogy 19 darab lesz a csomagban. Ide járok minden nap a Hát ez Erzsébe. komolyan így van. Az Erzsika azt hiszem pont emiatt ment. Vitte vissza a cigarettákat. Vegyem ki egy dobozra. Kiszedem az egy darabot, és már is adom. Mi az az egy darab? Ezt nem tudják? Nem. Értek, hogy minden dobozból egy darab cigarettát vissza kell küldeni a vámra. Olcsó lesz a cigaretta? Nem, drágább lesz. Igen. De egyre kevesebb lesz benne, viszont drágább lesz. 48, akkor még adom vissza kettőt. Köszönöm. Ja, köszönöm. Egy pillanatra várna még? Persze. Ott van egy kamera. Igen? Ezt elhitte? El. Akkor, ha van kedve, egy jót nevet a szilveszterkor kettőnkről. Oké.